DFS-e Varga Tibor, mindent köszönünk. Így hálálták meg a debreceni Florbal-ese szurkolói a játékosok és az edző egész éves munkáját, no meg a begyűjtött bajnoki címet a Hódosban megrendezett döntőn. Fussuk át legelőször a florbal magyarországi történetét. A sportág históriája hazánkban 1989 óta íródik, akkor Palánklabda névre keresztelték, meg is alakult a Magyar Palánklabda Szövetség, ennek jogutódjaként pedig 1997-ben a Magyar Florbal Szövetség. Az igazi fejlődés ekkor indult meg, fiatalok kezdték játszani, diákolimpiai sportág lett. Ami a debreceni fiúkat illeti, a tavalyi szezonban még OB2-ben vitézkedtek, meg is nyerték, idén pedig az OB1-es bajnoki döntőig is eljutottak. A Hódos Imre sportcsarnokban fantasztikus hangulat várta a fiatalokat az elmúlt szombaton. Na meg a rutinos budapesti Ares Top Floor csapata, amelyben több korábbi válogatott játékos is szerepelt. A debreceniek többször is vezettek a mérkőzés folyamán, de a fővárosi ellenfél mindig fel tudott zárkózni, a játékidő felénél már 3-3 volt az állás. A 3x20 percnyi játék után sem született döntés, a 6-6-os végeredmény után következhetett a 10 perc hosszabbítás, amit a csapatok már nem játszottak végig, mert a debreceniek aranygólja eldöntötte a bajnoki cím sorsát. Hosszú évek kemény munkájának köszönhetően én úgy gondolom, hogy eddig eljutottunk. Ez a legmerészebb álmainkba se fordult volna. Tehát nem gondoltuk volna, hogy megnyerhetjük ezt a döntőt, hiszen egy sokkal rutinosabb, sokkal erősebb és sokkal tapasztaltabb csapattal játszottunk. Ezek a gyerekek 17-18 évesek, az átlag életkor 17 év. Hát ez nekünk is egy nagy meglepetés, hogy sikerült ezt hazai környezetben megnyerni. Ugye én úgy gondolom, hogy a szurkolók nagyon sokat segítettek nekünk abban, hogy ezt a mérkőzést most így hozhattuk. Ez egy borzasztó gyors játék, itt percek alatt változik a helyzet, biztosan tetszettek látni, tehát nem volt olyan pontja. Éreztem a gyerekekbe azt az erőt, azt az akarást, hogy megnyerik ezt a mérkőzést. A mi csapatunknak egy szíve van, és ezt mindig kitesszük a pályára. És szerintem ebben vagyunk jobb, mint csapat, mint az ellenfél. Részt vettünk edzőtáborban nyaranta, és itt elég kemény edzősek voltak, aminek köszönhető az, hogy most itt vagyunk, és bírjuk az iramot. A legszebb pillanat szerintem az aranygól volt. Amikor beütöttük, akkor hangrobbanás volt a csarnokban, szóval ez hihetetlen érzés. Mi nem szoktuk ezt a talajt, ők se, de nálunk nagyon technikás játékosok vannak, nekik kevésbé kedvezett ez a talaj, a debrecenieknek jobban kedvezett. Egy nagyon jó egységes csapat, és sokat készültek, sajnos mi már több idős játékosunk van, aki vállalkozásával, családjával foglalkozik, sokkal kevesebb energiát tudtak a felkészítésbe fektetni. A siker tehát történelmi, a debreceni Florbal-ese az ország legjobb csapata.